Mehet. Sziasztok, én Máté vagyok, és itt van velem. És most... Itt adok a fecsést. Amit én most mutatok, csak nem nyomom meg, mert Patrik csörget. Lehet, hogy ma nem csinálok az elemegyűlésről videót, de meglátom, hogy megengedik-e a főnök. Itt vannak iratok, itt van egy Lenovo Laptop. Itt van megint egy laptop, itt vannak a régi állománygépek, ilyen név szerint Dr. Huszár Ünepel, Dr. Szabó Mátyás, Dr. Szabó Tóth Zoltán, Lisz Dániel vannak. A Dr. Szabó Mátyás, azt előre leszögezném, hogy ő a főnökünk. Nagyon. Itt van a garázshoz. Jelen esetben itt áll az egyes festendő. Várjál, meg kell mutatni vele, kiállok vele, jó? Én ezt nézem a kettes festendőt, ezt nézem a nappal a kéket, jó? Hát ezek a lényegesek amúgy. És ezek az egyes fecsi és a kettes fecsi, amit most a kollégák bemutattak. Várjál, meg kéne mutatni a felszerelést. Itt hátul ugye van a szivattyú, amit nem csak szerintem bemutatni, erdőjelek. Itt vannak a tétemlő, osztó. Itt vannak a kapcsolódó eszközök. Itt van egy csomó tétemlő. Itt van 2 darab kutatapépülő. Gyors beavatkozó stb. És ott volt fent a magzsák. Jó, itt van a kettes festendő. Várj, visszaállok, vigyázzatok. Vigyázzatok meg azon. Itt van a kettes festendő, ugyanaz a felszerelése, mint a kettes festendő. A kettes határvonal színűkor nagyobb szín van, hogyha nincs fent egyes, mert ugye az egészet feltételezésben, hogyha nincs fent egyes, akkor többet. De hogyha fent van egyes, akkor csak azzal megyünk. Igen. Jó. És talán esetben most fent van. Itt van a túltó, ezen lemikor ugye bevetünk. Túltó? Itt van túltó. Jó, itt van egy kihelőre. Itt van egy kihelőre, és itt van az emelőszoros. Itt van egy tévé, az azt mondjuk, hogy nézve a filmet, a sorozatot, amikor Vonatkozó. ebédelni, beszélgetni. Itt van a konyha, itt csak mindig is a konzultív, amikor nincsen világ.
Előre leszögezném, hogy engem azért hívnak Bisnak, mert az osztály társa vagyok, a legjobb barátja. Ismerek szoktak megtartani a kérdéseket az első részét, ugye valaki azt ugye bemutatkozni, azt mondja, hogy legyen más jelent a konferencia terem, szoktak megtartani az állománygyűléseket, de ma kiderül. Itt van két környezetbe, itt alszunk, pihenünk, gépezéseket. Itt nem mehetünk be sajnos. Itt van az öltöző, de sajnos nem tekintettek be, de most megengedik. Igazából amúgy mi rajtunk van ruha, ez a bevetési. Itt van a kostorok, amit a művelet, és szolgálatok az irodája, de nem mehetünk be. Akkor fogni szabad, kopogva. Jó, legyen vízbani a rendeletünk. Itt van a riasztókezelő. A riasztókezelővel szépen kapcsoljuk a riasztót, mikor például tűzössük itt van a panaszmosság. És akkor nem fontosabb. Ide aztán végképp, fogva kell bejöni. De csak akkor megengedik. De most nem megyünk be. De ő a legkedvesebb. Igen. Főnök a legjobb. Hát látjátok itt hátul, ez a képzőcentrum. Itt egy tanterem, de kiadjuk a tantermet. De egyértelműen nézzétek meg, mutassuk be a képeket. És most élesben meg tudjuk nektek mutatni, hogy jószunk erről. Mert megyünk most hátra a képzőcentrumhoz. Előre leszögezném, hogy ez nem vezetőségi autó. Jó, megyünk, akkor bemutatjuk most a srácokat. Kívánok mindenkinek. Máté! Mi van? Hát nem mondjuk a képzőcentrumon, megmutatjuk most a képzőcentrumot. Ide megyünk. Itt van egy csomó minden, szoktak megtartani a képzőket. Nem tudom, mi történt. Itt van egy ilyen gőzsomra. Itt van egy ilyen kis autóbaleset széllelés, itt van egy autópálya, itt egy kis széllelés. Hát nagyjából ennyit tett volna a videót, köszönjük szépen a figyelmet. Sziasztok, és bátran jöjjetek tűzatóhoz!